Sziasztok, kedves AVTV nézők! Én Komárné Barnabás vagyok, sok szeretettel üdvözlök titeket. Itt vagyunk a Home Movie bemutató termében, Juhász Csabával fogunk egy kicsit beszélgetni új termékek, új szériák érkezésének apropójából. Nemrégiben Magyarországon is elérhetővé váltak az MK Sound nevű gyártó legújabb aktív mélysugárzói. Az inkább professzionális jellegű, inkább high-end moziszobákhoz pozícionált X Plus sorozat és az otthon barátabb megjelenésű V Plus sorozat mélysugárzói. Most kifogadjuk Csabát. Köszönjük szépen, Csaba, hogy Sziasztok! Fogadtál minket. Az lenne az első kérdésem, hogy mit érdemes tudni az MK Sound gyártóról, hogyan kerültek ők az audiovilág térképére, illetve hogy ezek a méládák mit képviselnek a mai világban. Az MK Sound ugye alapvetőleg professzionális stúdiómonitorokat gyárt, ezen belül ugye a filmeknek a hangját gyártják ezekkel az Egyesült Államokban, és onnét jön egy sorozat, ami ugye nem aktív, hanem ugye passzív hangfalakról beszélünk, és illetve még azt kell tudni, hogy 1976-ban ők voltak az első gyártók, akik megalkották ezt az aktív mély filozófiát, tehát belépítették az erősítőt a mélyládáikba. És ugye most egy új mélyláda családdal jelentkeztek, az X szériával, ahogy mondtad, meg a V szériával. A kisebbik az egy egyszerű zárt felépítés, így azt tudjuk jól, hogy az hozza a legpontosabb mélyet. A nagyobbik mélyláda push-pull felépítésű, ami azt jelenti, hogy két mélysugárzó található benne, egy elől, meg egy alul, és ez egy fázisból dolgoznak. Ilyenek számtalan előnye van. Találkozunk ilyen felépítéssel más gyártóknál is most már, mert ebből ugye nagyobb teljesítményt tudnak kihozni, illetve a doboznak a rezonanciáját tudják nagymértékben csökkenteni. Ebből az X push-pullos mélyládából 3 típus érkezett meg, vagyis fejlesztett ki. Ez ugye a legnagyobb az X15-ös, létezik még egy X12-es és X10-es modell is. Az X-es modellek, ezek legfőképpen nagyobb moziszobákban installereknek, moziszobaépítőknek szánták. Nem is található benne applikáció, amivel tudnánk korrigálni magának a mélyláda hangját, úgy, mint a V szériában. A kis V szériában található egy nagyon ügyes kis applikáció. Jobban szólnak a mélydák és hangosabbak is, mint az előtt modellek, legalábbis ezt olvastam a sajtótájékoztatóból. Illetve ugye azt lehet tudni, hogy az X Plus-os modellek azok THX tanúsítvánnyal rendelkeznek. A THX tanúsítvány az egyfajta minőségbiztosításnak is tekinthető. Meg vannak szigorúan adva a követelmények, hogy mekkora légköbmétert, mekkora terhelhetőséget, hangnyomás-szintet kell biztosítania egy adott THX tanúsítvánnyal rendelkező mélyládának. Viszont én itt azt látom, hogy az X15 Plus az THX Dominus tanúsítvánnyal rendelkezik. Igen, hát ez elég nagy újdonság, mert nem sok mélyláda gyártó dicsekedhet vele, hogy van neki Dominus minősített mélyládája. Ez valójában az azt jelenti, hogy 185 köbméteres helyiségben megállja a helyét THX referencia hangerő szinten. Ugye ez alatt még található az Ultra, meg a Select minősítés. Ugye a kisebb a mélyládái, tehát az X12-es, meg az X10-es, meg a V15-ös, ugye a Select meg Ultra minősítésű. Azt lehet látni, hogy a mélyládáknak a sarkai szélei enyhén lekerekítettek és mat fekete festésűek, hogyha valaki egy moziszobában vetít a projektorral, akkor ne legyen feltűnő látvány a hangsugárzó maga, ne terelje el a néző figyelmét a filmről. Van-e előlap ezekhez a mélyládákhoz? Természetesen van mágneses, ezt a V15-ön meg is tudom mutatni, hogy hasonló a X15-ön is. Hát ő nem lesz exkluzív egyértelműen az X15, a méretéből kifolyólag, tehát nehéz a dizájnról beszélni, mert azért látjuk, hogy ez nagyobb mosógép mérettel rendelkezik. De hát ugye, ha valaki egy nagy szobája van és abszolút a legjobbat akarja, nagy hangnyomással, pontossággal, gyorsasággal, wattszámmal, az mindenféleképpen a nagyot kell választania. Azt említetted, hogy a V Plus-os modellekhez van telefonos alkalmazás, de ha jól emlékszem, nem az összeshez, ugye? Mert talán a legkisebbhez nincsen. Igen, legkisebbhez nincs, a V12-höz, V15-höz, az X Plus-osokhoz meg egyáltalán nincsen. Mert úgy gondolta a gyártó, hogy azt amúgy is házimozi szakemberek, installerek fogják ezt venni, és ők fogják beállítani ugye a processzorral, ami már megvan. Ugye a V széria meg egy felhasználó barátabb, bárki hazaviszi, beállítja az applikációval, pár perc alatt be lehet állítani. Más színben is van feketén kívül? Csak fehérben van, és a legkisebb modell van csak fehér színben. Ennyi a színválaszték. Ezt kell szeretni. Szolgáltatásokban van még más jelentős eltérés közöttük?
Gondolok itt mondjuk kezelőszervekre, csatlakozókra, ilyesmi. Hát az X-es mélyládákon ugye XLR található, ugye nagyobb szobába lehet betenni, ugye ezáltal jelveszteségünk ne legyen. A V-szigánál ugye ezt kihagyták. Ugye az applikáció volt még, ugye, ami nagyon nagy különbség, de az X-es szégen is ugyanúgy megtalálható a főbb beállítások, hangerő, fázis, THX funkció, tehát az alapbeállítások megtalálhatók azon is. Tegyük fel, hogy van pár millió a zsebemben és szeretnék vásárolni mondjuk egy ilyen mélyládát, hogyha megrendelem tőletek, akkor hogyan zajlik le ennek az ügyintézése? Ti csak eladjátok, vagy beüzemelést is vállaltok hozzá? Természetesen beüzemelést is, moziszobákat is építünk, tehát elég nagy a cégnek a repertoár, amit ugye meg tudunk valósítani. Hogy érdekel egy ilyen subwoofer, akkor bejössz, és ugye megbeszéljük az időpontot, mikor, hol szeretnéd ezt kipróbálni, tehát ugye a lakásodba, és akkor odaegyeztetés után mi kivisszük, ledemózzuk, és hogyha tetszik, akkor meg lehet vásárolni. Akkor mert is... így lehet a legjobbat kihozni, tehát egy egyszerű felhasználó nem is biztos, hogy be tudja normálisan állítani. Az MK-szám tervezői kb. 30%-kal megnövelték a hangszóró tekercset és a hangszóró mágneseket is, hogy még terelhetőbb, még nagyobb teherbírással rendelkező, gyorsabb, hangosabb, megfogottabb mélyhangokat tudjanak produkálni az új mélyládák. Csaba, a szubjektív véleményed szerint ezek a mélyládák elsősorban filmre vagy zenére állják meg a helyüket? Egyértelműen mind a kettőre, tehát már az, hogy push berendezés és ezt a rezonanciát megszünteti, ezáltal ugye a legjobb zenére, ugye az átmételkor meg tudjuk, hogy úgy szinten a legjobbak zenei felhasználása. Tehát valójában mind a kettő a kompromisszummentesen lehet velük, mind a kettőt nagy helyiségtől, kis helyiségtől át. Na, időközben bemásztunk a korábban említett MK Sound alkalmazásba. Csabi, mit jelentenek itt ezek a menüpontok? Ugye két típusát különböztetjük meg az alkalmazásnak. Ugye az első egy felhasználónak szánt, és van egy installernek szánt applikációs rész. Ez egy külön kóddal be lehet belépni, vagyis egy speciális helyen meg kell nyomni a képernyőt ahhoz, hogy váltson, és most a professzionális beállítás részét láthatjuk. Okay. Ugye az első ugye egyértelműen a hangérszint, ugye ami minden mélyládán megtalálható. Ugye ezzel nagyon könnyen be tudjuk állítani az ülés pozícióból, nem kell oda rongászni a mélyhez beállítani. Ugye a következő a vágási frekvencia, ez is megtalálható minden mélysugárzón, de ezt is az ülő pozícióból tudjuk szabályozni. És akkor nem kell külön fölállni, és minden egyes így van, és itt láthatjuk is, hogy különböző, nem csak magát ugye a keresztezési frekvenciának a helyét, hanem a vágásának a nagyságát is be lehet állítani, tehát 12 decibel, 18 vagy 24 decibeles. Aha, illetve a meredekségét. Így van, a meredekségét lehet beállítani ezzel. Szuper. Ugye fázis, ugye ez is nagyon fontos, de ezt is ugye a legjobb ülőpozícióból megnézni, ugye ez lehetőséget ad rá, hogy pontosan be tudjuk állítani. Itt a változtatható és az AVR között? Ja, látom, hogy ha AVR... Igen, akkor kikapcsolja. Ja, mert akkor úgyis az AVR így van, a fázist. így van. Tehát ez egy bypass. Ugye, hogy ne késsen a mélyláda hangja a front sugárzókhoz képest, és itt be lehet állítani a késletetést mindegy AVR-en. Tehát manuális EQ, ami ugye lehet beállítani pontosan egy mélyládát, ugye itt négy különálló ponton lehet belenyúlni a frekvenciamenetben, hogyha például rányomsz, hogy EQ1, akkor ott alul tudod a frekvenciát gainen és a Q-n állítani, mindjárt fog mozogni, és végeredményben azt hajtja végre a mélyláda, amit látsz a grafikonon, tehát meg tudod keresni a helyét, ahol probléma van, túl sok a mély, túl kevés a mély, rá tudsz tenni, le tudsz venni, meredekségen tudsz állítani, és ezt 4 helyen, ugye ezt el tudod menteni a végén. Itt most beléptem egy Auto EQ menübe, ez miben különbözik a manuális EQ-tól? Hát, hogy itt nem manuálisan állítod, de valójában a telefon mikrofonjával fogja megvédni a helyiségnek az akusztikáját, és ő automatikusan kiszedi a csúcspontokat, vagy ahol túl sok a mély, vagy túl kevés a mély. Hogyha Auto EQ-t használok, akkor hol kell lennie a telefonnak? Ott, ahol ülsz. Az ülőpozícióban. Így van, így van. Audio Sweep menübe érkeztünk. Na hát ez egy érdekes. Jelgenerátor van benne, amivel egészen 20-tól 100 Hz-ig ki lehet adni frekvenciát automat, illetve manuál módban. Ezt majd meg fogjuk később mutatni, hogy ez hogy működik. Azon kívül, hogy mondjuk le tudok játszani 20 Hz-et x decibels hangnyomáson, mutatja azt is, hogy megvannak a különbségek a frekvenciák között, tehát vissza tudok menni a manuál EQ-ba, ahol meg be tudom azt állítani.
akkor ha jól értem, ez részben finom beállítást szolgál, részben meg a szomszédnak a hergelésére is való. Arra is jó, meg egy ellenőrzés a végén, hogy tényleg minden jó lett. Sőt, az applikáció megengedi azt, hogy elmentsek, illetve elküldjem a szobafának a beállításait, illetve hogyha új szobort veszek, akkor csak rá kell töltenem. Tehát egy nagyon felhasználóbarát, installálbarát, kompromisszummentes. Hogy átbeszéltem Csabával, hogy mit tud a V+ és az X+ sorozat. A V+ sorozat az átköltözik az AV Online szerkesztőségbe, jó egy hónapig nyüstölni fogjuk különféle zenékkel és filmekkel, és egy írásos cikk keretein belül ti is megismerhetitek bővebben a V+ sorozatú MK Sound mélyládáknak a képességeit. Az X15 is hamarosan elmegy innen, átköltözik egy dedikált MK Sound bemutató szobába, és hamarosan arról a helyszínen is fogunk egy videót készíteni. Most csak a papíradatokkal foglalkoztunk ott, és akkor pedig majd a valós képességekkel fogunk foglalkozni. Megpróbáljuk majd egy videón keresztül érzékeltetni valamilyen formában veletek, hogy mire lehet számítani egy ilyen monstrumtól, hogyha valaki referencia szintű aktív mélyládát szeretne. Köszönjük a figyelmet, találkozunk a következő videóban, sziasztok!